Gáspár Katalin, Amari 7 hajtincse. Egyszer 7 országon túl, ott, ahol a fekete kánya köröz a kék égen, annak a háta mögött volt egy csodálatos erdő, a környéken csak úgy emlegették, hogy Szuno erdő, mert a Szuno bizony azt jelenti álom. Elátkozott erdő volt a Szuno erdő. A falu szélén élt egy öreg boszorkány, akinek hatalma volt ég és föld, víz és tűz felett. Ő átkozta el az erdőt, hogy aki csak belép oda, az év egyetlen napját kivéve, álomba merüljön. Az átok meg úgy esett, hogy egy világszép árvaleány keveredett egyszer a faluba, a haja hosszú volt, mint az országút, fekete, mint a kánya szárnya, a szeme olyan zöld volt, mint a lapulevél, a szája olyan piros, mint a májusi cseresznye, a hangja pedig olyan édes, mint a tűz körül a muzsikaszó. Amarinak nevezték el, mert az egész falu szerette, bárki, aki látta, úgy érezte, akár az ő lánya is lehetne. Amarit a boszorkány fogadta be erdőszéli kis házába, és elhatározta, hogy kitanítja a mesterségére. Ám, mivel nem volt saját lánya, és a szívében napról napra sorvadt a szeretet, nagyon sokat dolgoztatta a lányt. Hajnalban keltette, és még késő este gyertyafénynél is dolgoztatta, annyi munkát végeztetett vele minden nap. Amari olyan jó szívű volt, hogy nem bánta. Ha útközben valaki megkérte valami apróságra, készséggel segített neki, mindenki kérésének, kívánságának igyekezett eleget tenni. Cserébe mindannyiuknak volt egy jó szavuk, egy karéj kenyerük, egy korty friss vízük a számára. Egy szép napon a boszorkány elküldte Amarit az erdőbe, hogy gyűjtsön bogyókat, amelyekből majd gyógyító és rontó főzeteket lehet készíteni a kunyhóban. Sokat bosszankodott a vén boszorkány, mert Amari főzetei senkinek sem tudtak ártani, mindenki, aki evett vagy ivott belőlük, meggyógyult, jó kedvre derült, táncra perdült. Pedig a faluban volt ám igény ártó főzetre is, ki az anyósát, ki a fukar feleségét akarta eltenni lábalól, más a haragosát akarta napi 100-szor a budira küldeni. Amari legvágyai főzetei azonban nem így hatottak. Az anyósok megszelidültek, a fukar feleségek bőkezűek, a haragos szomszédok békések lettek tőle. Ez pedig nem tetszett a boszorkánynak. Amari, ahogy bement az erdőbe, és teliszette a kosárkáját sommal, galagonyával, áfonyával, erdei szederrel, meg mindenféle finomsággal, igen elfáradt. Kicsit ledőlt hát egy kidőlt fa mohos törzsére, hogy megpihenjék, és elnyomta őt az álom. Addig aludt, míg a boszorka utána nem ment. Itt vagy, te semmire kellő. Hát ezért nevellek, ezért tanítalak, hogy itt aludj, henyé. Ezért mondom a kenyeret a szádba. Kiabálta, miközben magasra emelte a botját, hogy jól elagyabugyálja Amarit a lustálkodásáért. De épp arra ment Kincsó, a cigányok királyának 7. legkisebbik fia. Fáért indult az erdőre, olyan fát keresett, ami jó lesz furujának, hogy kedvére muzsikálhasson este a tűz mellett. Éppen, hogy talált egy bodzafát, a lajbiába rejtette, amikor meglátta az alvólányt. Már régóta tetszett neki az árva Amari, de a király fiaként mégsem kérhette meg a falu árváját, pedig minden vágya a csodálatosan szép, mindenkivel kedves leányka keze volt. Ahogy a boszorka meglendítette a botját, Kincsó mögéje állott. Hallja, Kend, ez a leányka eleget dolgozik magának, megérdemli az álmot, ha már maga mind elveszi tőle az életet. Hagyja békiben, míg össze nem veszünk. Égtelen haragra gerjedt a boszorka. 77 prikézsia, Kiabálta. Átkot mondok az erdőre, átkot erre a leánykára, de átkot teszek rád is, cigány királyfi. Azzal Amari haját egyetlen bocsóhintással 8 tincsre választotta. A tincseket 7 fa gyökerébe fonta. Egyik tincsbe tulipánokat szőtt. Ha valaki a tulipánokat megszagolta, addig nevetett, míg ki nem pukkadt a hasa a nagy kacagásban. A másik tincsbe erdei bogyókat font. Ha valaki a bogyókból egyet is elgurít, miközben a hajtincset bontaná,
halálnak halálával lakol. A harmadikba hömpölygő harmatot font. A harmad könnyekre fakasztotta azt, aki megpróbálta a hajtincset kioldani. Addig ontotta a könnyeit, míg egy másik hajtincset ki nem tud bontani. A negyedik tincsbe 77 csigafiat ültetett. Amíg a csigák a házukból mind ki nem bújnak, addig nem lehet a tincset kioldani. Az ötödikbe zapszalmát szórt. Ha csak egyetlen szálat is kiejtett volna valaki, örök némaságra kárhozott volna. A hatodik tincsbe vadrózsaszárait fonta. Aki a rózsa tövisével csak egy csepp vérrel is megvérezi a leány haját, az menten maga is kivérzik, szörnyet hal. A hetediket egy gyökerek közt bújó kunyhó mélyére kötötte. A kunyhó olyan mély volt, hogy senki oda le nem láthatott. A nyolcadik tincset meghagyta tovaszálni. Vigye a szellő szabadon, ezt a tincset markolva lehet kijutni a szunóerdőből úgy, hogy a visszafelé úton senki ne is akadjon, s ne is aludjon el. Így kellett Amarinak aludnia, míg csak érte nem jön valaki, aki ki tudja a hajának minden tincsét oldani. Átkot mondok rád is, kincsó, Vicsorgott a boszorkány. ha nem tudod kiszabadítani Amarit, soha, de soha senki más oldalán nem leszel boldog. Így állott meg a hármas átok a szunóerdőn. Ha szeretnéd tudni a történet folytatását, vedd meg a könyvet weboldalán az igazgyöngymesekönyv.harmonet.hu oldalon.